Sziasztok srácok, lányok ebben a mai videóban. Itt van velem Boti. Válom. És a mai videóban cross-autozni fogunk. Cross-autozni. Jó, gondolom nem tudok beszélni. És akkor miért is? Akkor, ha jól tudom, ez a Get Wires, igen, azt megyünk. És akkor majd indul is. Sokat kell várni. Ja. Nem is test drive. Ja, mennyit ez rájön. Jaj, de lassú a kocsim. Nekem még csak ilyen a kocsim, meg nem a legjobb. Lassússza. Az enyém. Enyém azt tud menni 100-zal. 100? Nekem nitro nélkül megy 45-tel. Ja. Jó. Nekem meg most éppen egy 100. Most már megy 48-al, nem tudom miért. Nekem 101-el. 102, 100. Ja, az nitróval már megy ilyen 100 valamennyivel, de... Szóval igen, szóval ilyenek. Szóval ez a játék arról szól, hogy egy kocsit összeépítsél, és úgy tudj harcolni kocsikkal, nem tudom, szétlőjed, vagy szétrobbantsad, vagy repülővel szétrobbantsad. De itt az a lényeg, hogy itt minden magadra bízhatsz, itt saját magad építhetsz mindent. Mi? Tomi, kettő nem jó. Gyere már belém, amúgy úgy imádlak, hogy pörögjek ki miatt te nyomori. Tű! Jaj, hallod, nitrom alig van. Nem megyek oda középen. Ugye egy perc, nem, biztos én nem állítalak fel, de kapott. Nem áll! Jaj! De mik ezek a turetek? Ember! Túl lassú vagyok. Gyere, segíts! Segítek! Addig itt vagyok rajta. Ó, bakker téged, de most jönre! Már belemegyek a turetébe, hogy szétszedjek. Szétszedvek. Tomi! Jó, nincsen fegyverem. Ez mindenhol pakolt turetet? Hát jó, hát nekem már nincsen fegyverem, szóval belerobbanok. Na, én is most így csak így menjek bele. De az a turet eddig is ilyen erős volt. Nekem már miért nem turetem? Na, gyere, álljál fel, azt hogy robbanjunk belőle. Na, majd meghalok. De nem Ennyi, pakolja nem a respawnolok, most semmi. csak pakolja. Nem respawnolsz. Na, Nem. hát ez nem nagyon nyertünk. Én azt már ki lehetne vágni. Hát, ja. Mindegy is. Akkor szerintem menjünk akkor egy olyan plastikot, az úgyis ilyen nehéz. Ja, menjünk plastikot. Ez csak 4000? Várja, akkor átállítom. Másik kocsi. Várja. Van plastik. Ezzel megyek. Nem tudom, szerintem ez jobb ez a kocsi. Az mi? Itt a plastik. Közé is meg. Ez PvE, ugye? Aha. Ez a nagyon. Még ez is akkor... Hát nem nyertünk, szóval mindegy, de amúgy várj, mennyi vájat is kaptunk. Sokat biztos. Na, 20. Jó, hát a sav az egy picit fájdalmas. De utálom a raideket. Utálod? Ne. Még megéri menni. Nem vesztesz. Megéri. De az amúgy nagyon nehéz, én csak egy darab kört mondtam. Nem is Nem megy fel a kocsi. De mi? Hallod, a kocsim hátul is jött. Várj, én lövöm a tábort, Én is azt mondom. De te nem a csávot? Ja, hogy azt mondjuk. Én nem a tábort. És akkor a tureteket is le lesznek szedve a tábor is. Jó, mindjárt berobban. Áú! Ó, az egyik rakétámat leszedtem. Mondjuk ide rakéta nem a legjobb, mert
nem jó. Mindjárt szétszedok. Segí! Hát, Szedd szét! Ó, én halok. Jó, de még Mennyi újra tudsz szere élni. Még egy HP, még újra tudsz élni. Szerintem az rakéta felállás nem a legjobb. Választottam Mona Lisa. Miért nem te is olyan energy-t választod? Ó. Nem gondoltam be. Ez mi az? Ja, ezt tényleg töltöm. Jaj! Na ezt nagyon utál. Ne, szedem szét. Na, menjen. Az most jön a hátunknál lila is, most azt mondom. Jó, ez is jó. Ott van a lila, ott. Na csak most mutatta arra. Na ez a lila, ez nem jó rossz. Ennyit mutat arra. Jó lejött a izéje. Nem tudom. Várj, meghalok. Majdnem. De legalább még van a rocket launcher. Ó, na várjál, gyere. Jó, várjál, belemegyek a savba. Megvan. Azt a kurva, ez nagyon sok ilyen, hogy bocsánat, hogy beszéltem. Nagyon sok ilyen. Ne, ennyi nem szokott lenni. Amikor én mentem egy plastikot, akkor ennyi nem volt. Jó, lehet, hogy 4 darab tudatot, akkor 2 darab De legalább egy ligától. Jaj, az mennyi sebzett az. Meg is haltam. Ja, most le kell szedni a boss. Ez hol a boss? Ott van hátul. Mindjárt meg. Hogy? Várjál, meg ott van egy lila. A boss mindjárt megvan. Hagyjon már az autóturret! Megdöglök. Valaki menjen már a bossra. Hát én a lilát kell nekem most. Ott már rá most egy 2 és 3, egy csomó olyan. Én most megyek a bossra. Hát én nem tudok, már most nagyon sok helyzet. Ott a boss. Akkor is megrakom. Jaj, ez a boss pont rám céloz. Itt Hajj meg! Hajj meg! Azaz! Jó! Ah, 15 plastikért, ez most biztosan jött. Na, szedem le a rakétát. Ennyi lett volna ez a videó. Köszönjük srácok, hogy itt voltatok ebben a videóban. Én Tomi voltam. Én Boti voltam. Na, sziasztok! Sziasztok!